Töggel ébredek, a szömöm még csipás, kezembe az övegem, persze a pálinkás. Ma lőttem 100 éves, egy nappal sem kevesebb. Éveszem gyorsan hát a napi szeszeme. Béugrok gyorsan hát a szebbik csimmába. Ebbe voltam tavaly is a Szüredi bálba. Kirigire pattanok, a szakállam lengedez, a faluban még az 5 éves gyerek is tegez. Megüljük a kocsmában 100. évemet, a pálinka dagasztja jó nagyra méhemet. Megköszönt sok ember, hozzák a piákat, megiszom mindent, most semmi sem árthat. Este majd Abigail hazavisz hozzá a taligát, béfekszek, de addig még kívánom a maligánt. Mulas, hát ma vélem, kedves egy jó barát, ígyuk meg mindegyik kocsmáros jó barát. A detox nyitva lesz, hiba itt nem lehet, egész nap muslincák repkedjenek körbe engemet.